sziasztok, és hát Fallout 4 végigjátszás túlélő szinten az a legnehezebb. És az RNG Build-el, ami már egyre kevésbé számít. 16. adás Fallout 4 végigjátszással. És haladunk tovább. Ugye, szokásos, tipikus összefoglaló. És új mikrofon beállításokkal. Annyi változott, hogy a broadcastot még mindig használom. A broadcast az ilyen mesterséges intelligencia vezérelt ilyen zajszűrős program. Eddig ezt használtam, ugye az arra volt jó kb, hogy kiszűrt mindenféle háttérzajt, meg hasonlókat, viszont a nevetésem az olyan magas frekvenciájú dolog, hogy azt is kihagyja. Úgyhogy, hát annak én meg már nem kezdtem, én már jó ideje nem örülök annak, úgyhogy változtattam azon, és most szerintem, hogyha elég hangosan beszélek, akkor engem mindig lehet érteni. Akármennyire hangosan beszélek vagy üvöltök, az nem fog egy bizonyos szintet túllépni. Szóval nem fogtok megsüketülni, talán amilyen hangerővel beszélek most, talán hasonló lesz az üvöltés is. Erre kéne számítani. Viszont a háttérzaj szűrés az már problémás eset, és igazából emiatt ugye elment 4 órám tegnap, hogy megtaláljam a megfelelő pontot ehhez, de hát nincsen tökéletes pont, mert mondjuk tesztelem is. A billentyűzet van olyan hangos, mint ahogyan én beszélek. Szóval a billentyűzetet szűrni az a majdnem lehetetlen szint volt, az egeret még könnyebb volt. Egyébként valamennyire hallatszódik mind a kettő is, mert igazából, hogyha mind a kettőt helyesen leszedem, akkor az hangom is elszaródik. Nem tudom mindkettőt. Esetleg még az egeret teljesen megszüntetni, de nem érdekel, én ezen nem akarok többet állítani, így is 4 órát szoptam, hogy próbáljam megtalálni a legjobb pontot. Szerintem ez az. Ja igen, és persze, amikor beszélek és nyomogatom a cuccokat, egeret, billentyűzetet, akkor behallatszódnak a billentyűzet egérgombok. És azzal semmit nem lehet csinálni. Hogyha duma közben nyomkodok, az behaladszik. Azzal nem tudok mit csinálni. Ez az, amit még esetleg a broadcast tudott csinálni. De mondjuk most is benn van a broadcast, csak nem olyan hatalmas szűrési szinten. Tulajdonképpen az utolsó előtti szinten volt. Mondjuk azt, hogy van 8 szint, és akkor ugye 6-os szinten volt eddig a broadcast, most az 1-esen van. És akkor ez az 1-es szint is még mindig valamennyire szűr a nevetésemen, de egyébként hallatszódni fog. És ez az 1-es szintes szűrés kell azért, hogy a billentyűzet meg az egeret elnyomják. Olyan szinten, mint amin most van. Ha nem lenne bent, akkor minden behallatszódna. Vagy akkor is, ha nem beszélnék. Na. Úgyhogy remélem jó a mikrofon, ha valaki nézi vissza, majd jelezzen vissza. Bár soha senki nem ír.
volt időszak amikor még írtak. Shadow Warrior 2 végigjátszásoknak például írtak rám, aztán nem tudom, irrelevánsá váltam talán. Talán ennyi történt. Túl keveset foglalkozok a csatornával, és egyszerűen el lettem felejtve. Ja, és már csak ezért is kéne inkább videókkal foglalkoznom, mint adásokkal. Minden esetre én nagyon örülök annak, hogyha emberek még mindig velem vannak. Néha eszükbe jutok, fölnéznek. Annak én nagyon tudok örülni, már csak emiatt is, hogy mennyire keveset vagyok. Mennyire el lettem felejtve emiatt is. Ezt most egyetemet le kéne tudni már. Egyetemek kapcsolatban masszív változás, igazából fogom mondani videóban is, majd elkészítek róla úgyis egy beszámoló videót, vagy bejelentő videót. YouTube-on valószínűleg azt kiteszem Twitch-re is, de ugye a videók azok YouTube-on nagyobb figyelmet kapnak, mint Twitch-en. De szóval ugye akkor a lényeg, hogy akkor hogy nem leszek lent a hétköznapokon már Kecskeméten. Ez lesz majd a lényeg. Majd oda járok egyetemre, ha esetleg valaki nem tudna. És akkor nem fogok már oda lejárni. Hanem átmentem levelezősbe nappaliról, és akkor így a távolsági tanítás van. Ami hát sok szempontból jobb. Talán tanulási szempontból rosszabb, bár szerintem az eddig is hanyagolható volt. Elvégre valahogy már, ez nonsens. Emberek megcsinálják valahogy az egyetemet levelezősben is. Tehát nem lehetetlen megtanulni a dolgokat. Jó, csak 2 videó van, oké. 11-én volt. 13-a van. PD2 9. évfordulója van. Most, nem 11-én, amikor írta BC a stream alatt. Már nem tudom, már mit írt pontosan, lehet, hogy valami fontos információt abból a mondatból, amit írt, azt kihagytam. De ma van. Hivatalosan a 9. évfordulója a PD2-nek, amiről nem tudok nagyon sok mindent mondani. Jó ideje nem játszom már a játékot. De jó sokáig játszottam, úgyhogy amiatt nagyon is tisztelem egyébként, hogy ilyen sokáig megélte a játék ezt az időt. Már találkoztam játékokkal, amik nem. Vagy ha igen, akkor nem érdemlik meg. De a PD2-vel abszolút el voltam. Jó sokáig még a videós karrierem kezdete előtt is. Nagyon élveztem a játékot, és tulajdonképpen amiatt is, meg a Creed-es PD2-s videók miatt is. Igénytelen Creed-es PD2-s videók miatt is elkezdtem én csinálni inkább a PD2 tutoriálokat.
Amikor visszanéztem azt a videót, a Shadow Raid-es kiképzőtábor videómat, VD2 kiképzőtábor videómat, a Shadow Raid-es részt, ugye, ott volt a rendelés a HC-ról, a Hessáról. Visszahallgattam, hogy hogyan zajlott az a rend, mert láttam, hogy mostanában az fölkapott lett a csatornámon valamennyire. Visszanéztem, hogy esetleg valamennyit változott a véleményem azóta Hessáról. Az a baj, hogy rég volt, már hetek óta történt ez, hogy hetek óta, vagy már hónapok óta volt az, amikor ránéztem arra a videóra. Emiatt nem emlékszek arra, hogy pontosan mi változott, mert változott amúgy, és ja, hát ennyi változott, de nem tudom visszaidézni, hogy micsoda. Azt pedig most nem akarom ebben a videóban elmagyarázni, mert elvégre ez egy végigjátszás rész, nem tudom mennyire vagytok rá kíváncsiak, de ha igen, akkor végül is megbeszéltek róla, bár ennek a végigjátszás részeknek általában az éppen aktuális játékról kéne szólnia. Úgyhogy haladjunk. Színiszter, ezzel is több megint, mert ez egy szintlépés volt. Mit pörgettem egyáltalán? Nem bírom érzékel. Mindegy szó... Jó, mindegy szó... Kértő... Perception. Legyen előbb robbantás. Hát akkor robbantási szakértő. Robbantási szakértő volt, remek. Karizma. Az itt egy szintlépés, erő. Na de mindegy, erős hát. Azt hiszem felvittem 4-esre az erős hátat. Ja. Mehetünk is tovább, ez nem tudom miért van még mindig itt, ezt törölnem kéne. Nagyon sok helyet foglal. Oké, jöhet akkor a Fallout. Játék észrevette, hogy csukkadom a számot. Ezért gondolta, hogy idióta vagyok, ezért hozza az Intelligence tutoriát. Vagy az Intelligence bemutatót. Vagy esetleg ez egy foreshadowing, előre árnyékozása akar lenni annak, hogy végre kapok intelligenciára engedélyt, vagy arra költsek pontot. Az is szép lenne. Nincs a játékban annyira sötét, hogy szükség legyen a Big Boy fényére. Nagy ritkán azért segíthet. Mert hogy a Hessás videóban egyébként azért valamennyire agresszívabb voltam azért. Ugye? Úgyhogy azok hát az a fajta attitűd, az szerintem az úgy biztos, hogy azzal kapcsolatban véleményeim biztos, hogy most már tagadnám, vagy hát visszafognék. Na. Mit kéne csinálni? Nem.
Nem, mondjuk ha útba esik, akkor miért is ne? Ja igen, Helen írnok, az nem Cambridge-ben van. Mi a fene? Nincs valami veszélyben? Jut a szembe. Nincs. Oké, hát akkor csináljuk azt. Igazából jó lenne a nyukavördes cuccot is megcsinálni. Mondjuk oda szerintem Piperrel megyek. Vagy Preston, vagy Piperrel kéne menni a kettő társ közül oda. Hogy őket is húzzuk. Mert most egy ideig, de ezt húzni sok értelme nincsen. Emlékeztet valami Far Cry 6-os, arra Far Cry 6-os lemezvető fegyverre, vagy valami. Vagy nem is, van a 2016-os Doom-ba valami hasonló. Nem tudom már a nevét. Igen. Aztán még itt van a Space gomb. Az is, hogy behallatszódhat. Az biztos, hogy behaladszik, amikor beszélek. De meg így is. Majd meglátom idővel, hogy mennyire lesz jó ez a beállítás. Szerintem jó lesz, mert igazából a másik lehetőség az ami eddig volt, de azzal már elegem van. Abból már elegem van. Mostanában mit csináltam, meg esetleg arról lehetne beszélni. Minden nap edzek. Az fontosabb, mint a csatorna. Az úgy állok hozzá. Elég sok ideig volt fordítva. Amúgy esténként csakival leülünk így dumálgatni, meg játszani Tarkovot. Modoltan Tarkov. Elvetve az egész online aspektust, és akkor offline single player Tarkov, és akkor... Ja, el vagyunk. Az jó, mert igazából más multiplayer játékot kéne játszani, akkor igazából azt kéne hallgatni, hogy ülöm. Így legalább. Hát... nem is tudom, hogy mondjam, tehát... Hát könnyen felkapja a vizet. Túl könnyen, még nálam is könnyebben. Bár mondjuk én mondjuk kezdek. Én már kezdek toleránsabb lenni. Ha visszanéznétek a Killing Floor videókat, akkor biztosan nem azt látnátok. Nagyjából a izétől kezdve toleránsabb a legutóbbi Killing Floor-os videóimtól kezdve. Ebben a riges
akkor Hell on Earth-ön a riget végigcsinált. Bárhogy szerintem, hát nem tudom, előre láthatólag szerintem én mindig meg fog maradni bennem. A tuskop bebaszó által hívott rinyálásom valószínűleg még meg fog maradni, mert ezzel nem lehet mit csinálni. Ez így természetes. Mindenki valahogy lereagálja a dolgokat. A gyászt. És akkor ugye aztán még ott van a gyásznak az 5 fázisa. Amit nem fog felsorolni, mert nem éreztem meg. Azt hiszem tagadás, düh, alkudozás, depresszió, vagy lehervadás, mit tudom én, és aztán elfogadás. Jó van. Legalább ennyi megmaradt a videóból. Easy. Nice work. I've seen scribes take longer than that to hack a terminal. Ez mondjuk jól hangzik, a kanyéki. Na jó, eddig kinyitom ezt. Aha. Próbálom úgy feltüntetni, mintha lett volna közel rácsajtolnak ehhez az ajtóhoz. Ki kellett azt is nyitni, hogy ez is nyíljon. Amúgy nem tudom, hogy működik, lehet aztán tényleg így van. Hogy bebágolt, aztán meg valamelyik kinyílt. A másik ajtó nyitásával. Az lag? Jézus. Itt már voltam. Ezt megnéztem, ja. Oké, tovább. Sok zár van. Hát ezzel sok minden nem tudtam volna csinálni, bár megúsztam. Valahogy lehet hatást tanítani a szerkezetet, anélkül, hogy a pisztolyt elvenném, de inkább... ott volt. Késő. Ez miért van nálam? Torony nincs bekapcsolva. Ó, miért nem is terítettem föl? Emiatt is jó lenne a Piper. Több XP a felfedezésekért. Looks clear. Perfect place to set up a bivouac. Shit. I really should study my lines. I should do some vocal warm-ups. George. Excuse Max me. is in George trouble. Cooper. Didn't you hear him on the radio? Damn glad to meet you. For the 10th time. Ezért. Yes. What do you want me to... WRVR is our pride and joy.
I'm Anne Hargreaves. Szerintem valamit akarsz is mondani. This radio Hello. station. Aha. Szóval... Oké. Szóval Rexnek itt kéne lennie. Excuse me. Oh, it was quite a feat to rescue Rex from those super mutants. All in a day's work for the hero of the Commonwealth. My, aren't you the modest one? Well, we've got a radio plate right. You probably have more important things to do. Hey. Hello. Erre nem számítottam. Oké, több teherbírás a társaknak. Open my script. It's a Yo. pleasure to see you again. This space is far too organized to be unoccupied. We need something new. Our audience is getting bored Hi. of the same play. I can't over thank and you over. enough for saving my life. Ennyi? Na jó, This equipment's szevasztok. here for a reason. Let's find out why. Nem számítottam arra, hogy itt lesznek bent valamelyik. Nem gondoltam bele, aztán egyből automatikusan fel akartam venni valami értékes cuccot, azt hát közben kiderült, hogy ez valaki éme. Jó. Au. Ja, belém se sebzett. Oké. Ez durva, hogy még mindig találkozni itt ellenségekkel. Mit ért ki? Hol? Aha. Ja. You can't carry all of that. Quick, give some of it to me. Igen. Well, let's see what you've acquired. Egy 6 kilósak voltak azok. Észrevette izét, de ezt. Hiszem vannak itt. Nem. Aha. Az ott miatt is van valami. Na várj, megnézem előbb azt.
Hát már nem azért, de van egy pár széle a ragyogó tengernek. Tehát, hogy what? Ide a fosztogatom. Scribe? It's good to see you again, Knight. You've come a long way since you stumbled into the Cambridge police station. Thanks, Halen. I assume the place is still in one piece. We're doing the best that we can. We've had the occasional synth attack, but so far we've been able to keep them from overrunning us. Thanks to the reinforcements and the air support, I'd say that site was secure. That's not surprising. After all, it's in good hands. I appreciate that. Anyway, I know you don't have time for small talk, so I'll get right to it. I've had the men set up the equipment we'll need to pinpoint you once you've found the bombs. We've rigged up this distress pulsar to emit a unique tone that we'll be listening for. When you find the bombs, plant the pulsar, and we'll handle the rest. After that, you should probably head back to Proctor Ingram and bring her your report. Tehát erőpáncélra kellett volna mennem. I hope this plan works. Look, I know you've been through the glowing sea before, but remember to keep an eye on your Geiger counter. If you don't, the radiation will cook you from the inside out. Good luck, Knight. És ez bármilyen túlzás nélkül tényleg így működik a sugárzás. Dance? Ah. Sugárzásnak nem kéne ilyen erősnek lennie, hogy fölmegy plusz 1-2-re Redix-szel is. Jézusom! Azt tudom, hogy a vizek azok erősebbek. Ezt a repcsit meg nem fedeztem fel. Damn! Örült eszembe. Van valami gyűjtögetni való ezeknél a helyeknél esetleg, mert amúgy nincsen megnyitva a puska. Nem kéne lennie. Így.
Ha már kitakarítottam, azért sosem lehetünk óvatosak. Eléggé. It appears that this facility is more than just bomb disposal. It's been converted into a launching silo as well. Launching silo. Oké. Ja. Az mappa, az kéne nekem is, Intelligence Centerhez a tarkokba. Jó. Valami van, ja, hallottam én is. Ja. Már van ilyen, nem szerintem. Hiszem, jó, fele megyek. Eliminated. Harci páncél, úgyhogy az még jó is. Hogy össze kéne vetnem, ha szint részem van, akkor majd össze kéne vetnem azzal. Bár szerintem ez nem lesz annyira jó. Kipárnázás bónusz egyébként nem hangzik rosszul, főleg akkor, hogyha mondjuk a Pridvenről akarnék beugrani. Vagy magas épületekről. Got it. Bár elég valószínűtlen, hogy előfordul. Ceruza? Szóval készülnék. Nagyon nehéz. What do you want?
Már 90. Minden megvan? Ja nem. Hoppá, még majdnem itt hagytak ezt. Mondjuk már annyira nem fontos, mint az elején lett volna. Talán lesz valami tetőpontfélesség ebben a küldiben. Még egy. Azt hiszem láttam. Jut eszembe, amit tényleg, hogy ez már azért volt egy rossz ötlet, mert nem ad XP-t, hogyha meghal. Amúgy mondjuk bénaság. This moisture is bad for my power. Addig lejön a lift. State your purpose, stranger. You walk on Atom's hallowed ground. Who's Adam? Atom is all. He is the bringer of light, the great divider. He is the infinite worlds within all of us. Oh, right. Hallowed ground. Obviously. Just look how wonderful this place is. Your mockery is wasted. The children of Atom have sworn to guard this place until the time of the Great Divide. None shall enter. Talking to you is pointless. All your petty deeds will become pointless when Atom returns. When the Great Divide cleanses this world and all in it, you will leave this place or face Atom's wrath. Forgive me. I wish to repent and seek the wisdom of Adam. You are forgiven. Take this and prepare to enter his inner sanctum. Follow the brilliance of the glow, and it shall lead you to the relics. May Atom's radiance warm your soul. Oh, kösz. Nem fogalmam se volt erről. Nostalgic? Anna Levy kapitány holoszalagja. Mit kéne róla tudni, azt mondjuk meghallgatom. 132nd Engineering Corps at Sentinel Site Prescott. All lines of communication are down, and we're tracking multiple inbounds on radar. This is a drill. We need confirmation immediately. We've got a lot of nervous soldiers over here, Command. This is the big one. They want to head home to their families before it's too late. Some of the inbounds are getting awfully close. Wait a minute.
The inbounds are splitting into multiple targets? Oh, hell. This is it, isn't it? May God have mercy on our souls. Sir? Ajtónyitás, védelem, irányítás, azért a védelmet biztos kikapcsolom. Hát, ha meggondolja magát, ahogyan én is. Jesus Christ. Oké, húzzunk ki. Miért ott kell beszélnünk? Gyere már! Nincs nem a sugárvédő se. Lábaim színdarabok, karjaim közül pont a bal a harci. És azt hiszem pont azt szereztem. Harci páncélból karja. Excuse me, Paladin Dance? Now that this site's been secured, you should return to the airport immediately. I'll remain on watch until the vertibirds arrive. Ah, okay. Was it something I said? Not at all. I just don't have a choice. Elder Maxon's orders were quite clear. I'm not to take my eyes off these bombs until every one of them has been counted, tested, and loaded. If we want Liberty Prime to reach peak fighting efficiency, we can't afford to lose this stockpile. Dismissed, Knight. Ja. Holy shit! Gyorsabban nőtt, mint kellett volna. Azt hittem lassabban fog. Dance? You need to get back to the airport right away, Knight. I'll keep an eye on things until these bombs are picked up. Okay. Letargia. Oké. Végül is. Hol kell visszamenni? Csak hogy akkor fast travel-özhetnék is, csak azért. Bostoni repülőtér, tér vissza Ingram megbízotthoz. Oké. Hát elmegyek egy másik társért, de egyelőre Hangman. Ki kell menni? Egyelőre Hangman.
Harci mellvértem van, nem? Kamandós mellvért. Mindegy, elviszem. Jöttem be, más se tudom. Ezeket benyomom, a redövé elveszi az immunitást. Szóval növeli az esélyét, hogy lebetegedjek. Ami nagyjából annyit jelent, hogyha most gyógyítottam ki egy betegséget, akkor hamarabb jön vissza a betegség. Nem, lehet nem ugyanaz a fajta, de egy betegség. Hú, de meleg van. Na most. Hát a sugárzás fölmelegít belülről. Szóval lepakolok Hangmannél. Menteni is kéne. El kéne menni egy társért, hogy akkor azt fejleszem addig. Nem tudom melyikkel menjek el, Preston vagy Piper. Egyáltalán Piper hol van? Mert szerintem Piper nincs is a menedékdomboknál. Ja, Preston sincs a menedékdomboknál. Nice little setup. Wouldn't mind one of these at the agency.
Nagyobb kritikus lövéssebzés és lőszerkapacitás. Jobb pontosság, itt pedig jobb hatótávolság. Aha. Lehet, hogy inkább az. Fejlesztett mesterlövész cső, az 2-es tudomány kell. Hát ha nagyon kedves, hogyha intelligenciát kapok, akkor hova kéne fejleszteni, mert 500 millió helyre lehet. Fegyverőrült és a tudomány, azok pedig nagyon fontosak. Yeah? Szóval ja, lehet előbb elmennék egy társért, aztán megyek Ingramhoz. Megnézem, melyik társ lenne ideális Preston és Piper közül. Melyikőjük van úgy, hogy ne segítsük az intézetet? Itt leginkább ez a kérdés. Egyikőjük sem kedveli. Dislike-olják az intézet segítését. Kb. Mindenki. Kivéve az X688-at, akihez éppen kéne menni fölküldi miatt, meg Codsworth. Az fasza. Viszont dislike-olják azt is, hogy a Brotherhoodnak segítsünk. Az megnehezíti a dolgokat. Megyek egyedül. Viszont nincs értelme. Ha a Nyúka Worldre mennék, akkor lenne értelme. De még nem megyek. Most korán kezdtem, csak hogy ne zavarjanak délután, mert állandóan ez van, hogy zavarnak délután egyébként. Mondjuk most, hogy korábban kezdtem így egy kicsit, hát 4 órás késéssel érkeztem, az mondjuk volt rosszabb is már. De legalább nem fognak hívogatni, megzavarni állandóan, mert mindig ez volt. Tegnap is azzal volt már probléma, hogy már késő volt, és igazából... meg kellett segítenem.
családi dolgok. Nincs meg a kulcs. És ez volt az 5-szörözött XP, mi? 2 darab. Excuse me, Proctor Ingram. Looks like the Mark 28s are gonna do the trick. That was a good find. I'll work with your team to ensure that Prime's bombs remain stable after they're loaded into his pack. It won't be too much of a problem. Well, Dr. Lee, I have to admit, we couldn't have done this without you. It's a little early to begin celebrating, Proctor Ingram. We haven't fully thrown the switch on Liberty Prime, and I'm just hoping all the work I've done to keep his system stable are gonna hold. There's only one way to find out. Absolutely. Proctor, all the readouts look green. I think it's time for you to perform the power shunt. Actually, I think I'm gonna let you press the button. After all, without your help, we'd still be staring at a pile of disassembled parts. It would be better if a trained technician performed that task, but I suppose you deserve to be the one to do it. Liberty Prime, back online. All right, let's run a basic Reakció diagnostic. hős, hogy hangzik. Diagnostic command accepted. Give him a moment. He needs to adjust to his new configuration. Voice module online. Audio functionality test initialized. Designation: Liberty Prime, Mark II. Mission: the liberation of Anchorage, Alaska. Primary targets: any and all red Chinese invaders. Now let me run a system analysis and battle readiness check. Liberty Prime, full system analysis. All systems nominal. Weapons hot. Warning: nuclear weapon payload depleted. Reload required. Warning: power core offline. Running on external power only. Core restart recommended. Ability to repel red Chinese invaders compromised. I've got green lights across the board here. He's looking good from where I'm sitting. Doctor, if you wouldn't mind keeping an eye on the big guy here, I'd appreciate it. Well, I have to admit, I wasn't sure we'd be able to pull it off, but Liberty Prime's looking pretty good.
What was that he said about his power core? Prime's in top shape, but his nuclear engine needs to be restarted. Right now, we have him running off of the Pridwin's engines. Once I get that sorted out, we'll send him off to kick in the Institute's front door. Before you head off to your next assignment, I have something for you. I came up with this little beauty myself. I think it'll add a bit more punch to your power armor. Orvosi pumpa. This wasn't necessary, Ingram. Come on. You earned the damn thing. Besides, Liberty Prime isn't about to run out and get you a gift. Anyway, that's enough. Én belenyomtam, szarkasztikus, ez mindig egy jó válasz. Elder Maxon said he needed to speak to you as soon as you were done here. And thank you, Knight. Without you, none of this would have been possible. Szorozd már meg egyszer. Mindjárt megyek, csak csinálok egy screenshotot. We really should just stay out of each other's way. Majd a köviadásra. Orders. All forms of technology should be confiscated or collected. Gondolom most lesz az, hogy szólni fog ezzel kapcsolatban. Hozok kávét, baszki. Amúgy enni is kéne. Nem ebédeltem meg ezt például. Meg, sőt, még szerintem nem is kajáltam még ma. Szinte semmit. Megettem egy kenyérnek a csücskét. Száltelt kenyér csücskét, ezt kb. Ennyi volt, amit kajáltam ma. Hú, baszki. Mondjuk lehet most lenne itt az alkalom a szünetre, úgyhogy végül is, ja. Ezt a küldét felszedem, szerintem megcsinálom az intézetnek a küldiét a libertáliás cuccal. Majd besegíteni az intézkedőnek, vagy ki a tökömnek, végrehajtónak. Basz meg, nem akartam azt megenni. Nem tudom mit nyomok, úristen. Nem, elvesztettem én. Feleszme. Szóval, ja, szünet. Fú, baszki. Ez... Minden egyszerre beütött. Minden borzadály beütött egyszerre. Hát hülye? Úristen! Hozok kaját, hozok kávét, hozok... Milyen kábetűs szó van még? Hozok kurvát, és minden jó lesz. Jó van, oké. Az első kettőt tényleg megcsinálom. Na. Hú, nem tudom. 10 perc szünet talán. Valószínűleg több is lesz, de ja. Írok egy 10 perces visszaszámlálót. Aztán akkor jövök.
Na, felpakoltam cuccokba. Meglepő módon a mikrofon szűri a kajálást. Az evés hangokat. Ja. Ez királyság. Jó van. Haladhatunk tovább. Szóval ez volt ez a tetőpontbéli dolog. Hogy egyszerűen Dance Paladin ott marad. Aztán majd kiderüljön, hogy mi van vele. Elder Maxon. Is there anything you wish to tell me, Knight? Not at all. I have nothing to hide. I find that very hard to believe. Proctor Quinlan completed the decryption of the data you retrieved from the Institute. A portion of his findings included a list of synths that went missing or escaped from their underground facility. After careful analysis of the information, we've discovered something unprecedented. Paladin Dance is a perfect match for one of the synths on that list. Is Quinlan absolutely certain? Proctor Quinlan validated the information numerous times. I can assure you, his results are accurate. The data you brought back included a record of each subject's DNA. We keep the same information on file for all of our soldiers. Paladin Dance's DNA is a perfect match for a synth they called M797. To make matters worse, he's gone AWOL, disappeared without a trace. His sudden absence simply reinforces our conclusion that M797 and Paladin Dance are one and the same. I'm finding it difficult to believe that he never confided in you, and then swore you to secrecy. You have to believe me. He never told me he was a synth. Apparently, I've misjudged you, which means I've decided to take you at your word. However, that doesn't absolve you of your duty. Dance is a synth. He represents everything we hate. A monstrosity of technology. Our mission in the Commonwealth is clear. The Institute and its creations need to be destroyed in order to preserve our future. Which leaves me facing the most difficult order I've ever given. I'm ordering you to hunt down Dance and execute him. Isn't there some other way? Absolutely not. My decision is final. Listen, I'm not blind to the fact that Dance was your mentor, and this isn't an easy burden to bear. But if we're to remain strong, we can't afford to make exceptions. Even when it means executing one of our own. Find Proctor Quinlan. He's been analyzing the data and should be able to provide you with a starting point. And Knight, there's a promotion for you riding on the results of these orders. So don't disappoint me. You're dismissed. Dobd fel a előléptetésed a előléptetésem a seggedbe. Dance egy tök korrekt szint. Érted? Mindent megtesz ő is a izéért. Due to increased radar activity, all leave requests to off-base sites have been temporarily suspended. Testőrűségért minden megtenni, aztán most így szépen eláruljuk.
Lehet mondjuk nem kellett volna eltűnni a dance-nek, és akkor én mindig talán bíznának benne valamennyire. Tehát még mondta is, hogy előre megszöbb bölcs parancsát teljesíti, ezzel, hogy ott marad. Excuse me, Dr. Quinlan. Oh, Knight. I was told you were coming. Sorry about this business with Dance. He'll be missed. Doubtful. I wouldn't miss a synth any sooner than I'd miss a transistor radio. I was merely sorry that you'd been duped. No matter. I've been poring over Dance's duty reports and, unfortunately, I haven't found any concrete information. As you're well aware, Dance had intimate knowledge of the Commonwealth, and I'm afraid he could be seeking refuge anywhere. I think our best approach would be to identify every location he's ever visited and eliminate them as possibilities one by one. You may want to get comfortable. This could take quite a bit of... What the hell is this crap about Dance being a synth? I assume your outburst was a reference to some doubt regarding Dance's identity. I can assure you that my findings are quite accurate, Scribe. So he sets Dance up, and then you knock him down. Is that it? How did you hear about it? There are no secrets in the Brotherhood. Maxon's made it clear that we're to locate Paladin Dance, and if we find him, report his location to you. That can only mean you've been sent to hunt him down. Orders are orders. Orders are orders? That's all you have to say? I can't believe that after everything Paladin Dance did for you, you're just gonna turn your back on him like this. There's obviously been a mistake, and we need to get to the bottom of it. Scribe Halen! You're addressing a senior officer, and you will show him the respect that he's due. Or so help me, I'll have you brought up on charges. Now, unless you're here with information that can assist us, I suggest you return to the police station immediately. Of course. My apologies, Proctor. I believe I have some information that's relevant to the search. Very well then. Would you care to enlighten us? Or do we have to wait until you decide to grace us with your knowledge? Knight, if you'd accompany me to the flight deck, I'd like to show you the information I've compiled firsthand. I've stored the data on my Vertibird gunship's computer. Change of heart, Halen? Just following orders, sir. Proceed, Knight. I'll continue doing my research here. If you'll follow me, sir. Ja. Már sietes. Ja, azért érződik. Egyértelműen akarják mutatni ezt, hogy Halen nem akarja. Levadásszuk. Az jó, én se. Nem éppen azért, mert hogy szint, hanem azért, mert egy korrekt csávó. Egyébként. Nem annyira radikális mondjuk, mint a Maxon. Ezzel a szintvadászattal. Do you actually plan on killing Paladin Dance? That's a risky question, Halen. I know it is, but I need you to listen to me for a minute. I've known Paladin Dance ever since I was an initiate. He trained me, showed me the ropes, and when I screwed up, he taught me to dust myself off and move on. He's earned my admiration, my respect, and my friendship. I don't care what Quinlan's report says. I don't care if he's a machine or not. He's still Dance. That's a bold statement. It's more than just a statement. It's a plea. Dance is the most selfless person I've ever met. I've watched him risk his own life based on nothing more than principle alone. That's why I'm asking you. Not just as a member of the Brotherhood, but as a human being. Give him a chance. Let him tell his side of the story. If you're not convinced by what he says,
or somehow he's become truly lost to us, then you do what you have to do. All right, I'll hear him out. That's all that I ask. I'll just have to trust that when the time comes, you'll do the right thing. Before the Pribwin showed up, Dan's had me identify a fallback point if we ever lost the police station. It was Listening Post Bravo, an old pre-war US military outpost on the northern frontier of the Commonwealth. It's isolated, and we're the only ones that knew about it. So, there's a good chance that's where he's headed. Just be careful. There's no telling what state of mind he's in right now, or if he trusts any of us at all. Rá kellene néznem itt közben a településekre is. Ezt meg kellene csinálni. Előtte. Akár ezt is, bár ezt inkább társal. Erőt a szeme. Ezt lementem. Ezt az abszolút összeomlásom. Így né. És meg annyit hozzáfűzésnek, hogy ez kicsit ez már régebben történt, olyan 4 órája, vagy mi. Ez csak úgy azért, hogy megtaláljam. Sugárvihar érkezik. Mentés. Hát nem tetszik a hangnemedet, kellett volna nyomnom a parancs helyet, amikor Hélem mondta. Akkor is ránézhetek Warthagenre is. Itt minden rendben. Én nem
innen is be lehet menni Libertáliába, amúgy nem? Tehát majdnem. Inkább megyek a másik irányba. És át kell nézni egy csomó dolgot. A Finch Farm az rendben van, a Komotnál nem értem mi van. Át, az röviden. Úgy is mentettem, hogyha sokkal lenne valami Loch Nessi szörny. You must be the courser I'm supposed to meet. Yes, sir. Designation X688. I've already neutralized the perimeter guard. Just give the word, and we can start the assault on the main flotilla. What do we know about this synth, Gabriel? Designation B592 is holed up in the shack on top of the upweight. Did you got it? Sloppy tactics, bad. Elcsegnek észleli a Verti Birdot. Nem. Igen, ez a nehéz dolog az egészben, amikor ilyesmi történik. What the hell happened? I'm gonna make this as painful as possible. Hajrá! When will they learn? Kettő oldalra játszok, úgyhogy muszáj ilyen Among Us taktikákat használom. Gyorsan nyírjátok ki, ez az! Engem fogjuk tartott! No. Aha. Jól látom. Szóval nem reagál arra, hogy gyilkosságot követek el. Amint ez a X688.
semmivel se fogunk előre haladni így. Szívesen X6. I was hoping for a challenge. Guess I'll keep hoping. Leköti ez a vertibördöt. Just drop, will you? I've got things to do. Gondolom haladunk előre most a cuccal. Teherbírás bónuszom még megvan? Még megvan. Just drop, will you? I've got things to do. You must be the courser I'm supposed to meet. Yes, sir. Designation X688. I've already neutralized the perimeter guard. Just give the word, and we can start the assault on the main flotilla. All right, let's go. Right behind you, sir. Ahogy én vezessek. Jó. Libertáliában van valami gyűjthető. Igen. US Covert Operations Manual. Oké. Azt megnézem a wikin is. Bushes, boxes and beehives camouflage special. Okay. Libertalia by the red chair on the main shanty ship. Halfway up, same level as the white metal window wall. Ugyanazon a szinten, ahol a fehér fém ablakfal van. Ablakfal. Minden világos. Bobbleheads nincs. Az csalogatot felszettem. Ja, kivéve a elmegyógyintézetest. Ez a szájlomos ott fönt éjszakon. Ahogy várom, hogy beadja a karizmát. Lesz a main shanty, gondolom. Whisky. Got it. 69. Nice.
Jó, sok szó van meg így is. Setting. Oké. Hammers. Szóval valami azt hiszem. Szép, azért és ez kit érdekel. Shit. Oh, én könnyű volt kimászni. Én könnyű beesni? What was that? You're gonna fucking pay for that! Come on out! Nice and quick. Innen is lehetett volna jönni, oké? A lámpa. Magam sincs. Úristen. Ahogy milyen durva ez a rosszföldi kutya is egyébként, hogy kidabálta magát az életből. Ez ugye ám rengeteg fúziós mag volt. Vagytok még valahol. Mi ez?
Disappearing act, huh? Azt hiszem van 70-es. No need to hide. It'll all be over soon. Drop dead already. Oh. Jó. Pont arról kellett volna leszednem az olombélést. There we go. Van? Jó. Ezzel nem számoltam, hogy ez itt lesz. Hogy pont itt, mert amúgy mondtam, hogy itt lesz valahol. Hold up a moment, sir. There's something important I need to tell you. I'm listening. I'm going to give you B592's reset code. If he hears the code phrase, it'll reset his cognitive processes and make him docile. You'll need to say B592 initialize factory reset, followed by the authorization code Gamma 71 Epsilon. Once he's shut down, I can transport him safely back to the Miért nem te mondod? Jesus, what a mouthful. Then talk fast, sir. Just make sure you get it right. That's all, sir. Ready when you are. Perfect. Hello, végre egy shotgun, végre egy legendás shotgun. Ho-ho-ho. Több sebzés, meg végtag sebzés, de több visszarugás. Ez kit érdekel a visszarugás? Azt mondjuk szerintem már mutattam egyszer, akkor a visszarugás. A előző csatornámon. Végül is tök mindegy.
készültem fel. Shotgun szempontjából. That's it. Ha nem XP-n volna a dolog, akkor tényleg kérdezném azt, hogy miért. Nekem kell lesz neki mondani ezt a parancsot. Well Judging by your gear, I'm gonna guess you two are agents of the Institute. Just like me. So, made it to the top. Is the Institute so desperate for resources that it's stealing plunder from honest, hard-working Commonwealth gangs? B592, initialize factory reset, authorization Gamma 71 Epsilon. Boss, you okay? Gabriel, can you hear me? Shit, they did something to him! Take them out! Nice work, sir. I'll take the synth back. This is X688, ready to relay with reclaimed synth B592. That was fast. Nem buziskodott. Miért akar az intézet? Miért akar az intézet visszavinni békés nemzetközösségi emberi lakosokat? Hülye vagy, bazd meg. Mindenki más kiírt volna, nem csak az intézet, tehát hogy what? Nem tudtam szintet lépni, ezek a helyek nagyon úgy néznek ki, ahova majd pilát kéne kitenni, vagy milát. No way I'm cracking this. Sajnos nem tudom crackelnie. Páncélműhely nincs. Végül is. Oh shit. Volt elég? I'm glad to see you return safely. I know the task was difficult, but I needed you to see firsthand how dangerous a rogue synth can be. The Institute created that synth.
So the Institute is responsible for what it does. I disagree. A synth is no more inherently evil than a handgun. When a man dies by gunshot, is the weapon's maker blamed? Of course not. The blame rightly falls on he who pulled the trigger. Yes, we created the synth. But whether they intended to or not, the Railroad's agents turned it into a killer. But enough about that. The task is done. And you've returned our synth safely to us. Úgy mondjuk, az mondjuk, hogy I logikus. shouldn't have hoped for a better outcome. Well done. While you were away, I had quarters prepared for you. You'll find all the basic necessities, as well as a generous stock of arms and equipment. Go and have a look. I think you'll be quite pleased. Igaz, végül is felszabadítanak, ugye? Vasúték felszabadítják a szinteket. Saját életüket éljék. Csak ja, vannak aztán olyanok, akik rosszak lesznek, vannak, akik tényleg jók lesznek. Ezzel nagyon nem lehet mit változtatni, hát ez mindenhogy így van, emberek is ugyanez van, tehát tulajdonképpen örökké tartó vita van ezekből. You know, I love my Sir, work. we've had another situation. A code red. What? This is the third time in 2 weeks. This is unacceptable. How could this happen? We think there was a system glitch. We're looking Your into quarters are just inside, sir. Useless. I'll figure out what happened. In the meantime, tell the others to be on high alert. Hey there. I want I'm listening. more patrols and more When you're rounds. finished here, sir, Father wants to see you. Remotely suspicious. Report it immediately. This absolutely cannot happen again. Got it? Too Yes, hot sir. one. Understood. How smashed. Bunker Hilli csata. Arms meg ammunition, amiről beszélt. Sehol. Sounds like those raiders at Libertalia were quite a handful. Ah. Hello, Father. Tell me, what would you do when someone has stolen from you? After everything I've been through to find you, I think you already know. I'm sorry, Father. Of course. You're right. The group that calls themselves the Railroad have acquired several synths from the Institute. Synths that had gone missing in recent months. They no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs. They mean well. They're only doing what they think is right. You dealt with Libertalia. That's the result of their selfish, short-sighted plan. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is necessary. We have learned the current location of these synths, and need to reacquire them before the Railroad can hide them. I'm not sure why you'd bother. Aside from taking back our property, we must teach them a lesson, as it were, and quickly at that. But it's important that we act on this soon, before the Railroad has any indication we've tracked them. We also don't want the Brotherhood of Steel getting wind of the presence of the synths. That would only complicate matters. Is it just me, or will I have backup? Of course, sir. We'll be waiting for you outside Bunker Hill. You'll have support should you need it. But we want to keep this small.
Megnyugtatni lehet a többieket is, hát nem biztos, hogy akarom. I trust you'll resolve the situation at Bunker Hill quickly and quietly. Amit nem tudok, hogy esetleg vasútnak szólnak-e, vagy sem. Dr. Fillmore. Hi there. Something I can help you with? I'd like to know about the people in your division. Of course. Dr. Lawrence Higgs is our mechanical engineer. He oversees the major life support and security systems. Power distribution is Dr. Evan Watson's area of expertise, and Dr. Newton Oberly is in charge of food and housing. He coordinates with bioscience to ensure that our meals are balanced for optimal nutrition. We also make use of a number of synth units for low-priority maintenance and labor. Nem tudom igazából, a Bunker Hillen lévő szintek jók, ugye? Végül is. Az oké, hogy mondjuk nem a vasút csinálta őket megint ugye sentient beingre. Tehát, hogy saját akaratuk legyen. És hogy amúgy ez még mindig a szinteké. Akkor nem veszélyesek, de lehetnek veszélyesek végül is. Igaz. Akárcsak az emberek. És akkor most mit csinálunk végül? Az embereket is kinyírjuk, akkor van más szintek is veszélyesek, vagy hogy? Tehát, hogy egyébként vannak jó morális kérdései egyébként a játéknak. Azt hiszem... Még talán... Hát nem tudom. Jó, azért ezt nem mondanám, hogy... Hát nem tudom, hogy jobbak-e a morális döntéshozások ebben a játékban, mennyivel jobbak ebben a játékban mondjuk, mint az előző Falloutokban, 3 vagy New Vegas, mert ezekkel játszottam. Ezért ezek a kérdések inkább. 666 Bióba El Sentio Lucria. Bocs. Na, szedjünk szét cuccokat, és akkor meglátjuk, mennyi tervírás lesz majd társal. Tetszett páncéltörő autós szerkezetem nincs be, hogy 4-es szintű a cucc. Hangtompító és a csőszájték is, úgyhogy azokat is. You hear about that farm run by ghouls? Isn't that something? Annyira mégse szarom le, 3-as szintű. Careful, this is rough territory. Can't remember the last time I had clean fingernails. Damn Raiders. Hit us hard.
My hat's off to Boston's architects. I doubt they expected so many of their works to survive the apocalypse. Ain't looking for trouble, I hope. Let's trade. Of course. Como készítő? Honnan szerzek állandóan trágyát? Used to be a real beautiful city. You built high walls too if you had neighbors like these. Seems to be growing well. If I were going to plan an ambush, my hat's off to Boston. Elintézem szerintem sönnyebb a Bunker Hills. Ez gyorsabb. Átmenteni kéne előtte mondjuk. Random fáradtságot írt. Mi lehet azt jelenti, hogy újra kell indítanom a gamét, mert hogy az értesítő ablak nem jelenik meg. De megjelenik. Zimonja előre, és azt ugye tudjátok, hogy hol van. Need to get back to Diamond City one of these days. Bunker Hillt elintézem előbb. Nem tudom, mennyi időm van az imonyát elintézni. Azt hiszem, elmegyek Prestonért is a Bunker Hill után.
Kutyát hozhattam volna magammal. Most már mindegy. I've been waiting for you. Yeah, the line at the car wash was super long. Took me forever. Your attempt at humor is wasted. Our targets are inside. 4 synths under railroad protection. Majority of the settlement is uninvolved and are expected to run for cover. The situation appears to have escalated. A covert approach is likely impossible. We move in, secure the synths, and I relay out with them back to the Institute. Clear? Hey, Can they I'm gonna need grab some it? of your grenades. Hand them over. Negative. You are not authorized to carry them. Here are the recall codes. Follow me. SRB intelligence report. How the fuck are you bitch? 10-es karizmán van, bazd meg. Hogyan? Going shooting. Requesting backup relay now. Mit kerestek itt? Nem is szóltam nekik. Az a vertibőr mindjárt felrobban, úgyhogy ezt megvárom. Sima szintek is. Holy fuck. Meg ide bent is. Anyád, mi van itt? Holy shit, te 133-as vagy. Anyád, ezt elviszem. Valaki Gauss-szal lődözik. Baszki, belopta a Gatlinget. Én is adnak adtam. Nem igazság. Nem szar el lett lőve a páncélokra, nem kell. Nagy súlyt cipelnem. De azt a lézert teszem étláda. Egy fúziós magot használ lőszerként. Wow. Egyet elviszek meg.
Gauss-szal lő már. Jó lenne, ha legendásak lennének ezek a harci páncéldarabok. Nehéz harci páncéldarabok. Én nem vagyok itt, nem vagyok itt. Au, valamit semmi sebzett. Ez a legjobb. Gauss-a abban a Gauss-ba majdnem belenéztem. Fuck. Az XP-t hozzák, nem tudom mennyire jó ötlet egyébként így találni őket, hogy előbb-utóbb nem árulom el őket, vagy valami. Én ettől félek igazából most. Here they are. Nem azok a szintek, akiket ismertem. Time is critical. I've been looking for you. No, I've got money. It's yours if you let me go. F633 initiate reset. Nope. Authorization code Delta 62 Arcus. All right. So Please. Z322 initiate reset. Authorization code Gamma 49 Typhoon. You there, Synth. Come on, please. Just don't. B257 initiate reset. Authorization code Theta 93 Stratus. No sudden moves. Please, no. What's so bad about the Institute? I couldn't take it anymore. Y915 initiate reset. Authorization code Beta 77 Tempest. That's all of them. Objective complete. Return to the town. Make sure all hostiles have been eliminated. I will relay the synths back to the Institute. Report to Father upon your return, and good work. Wow, meg! Állat.
All systems nominal. Ebből a helyzet egyébként. Egyre jobban. Így a csoportok közt, akciók közt. Faszomba jöttél. Oké, ez nem tudom ki volt, de veszélyben vagyok. Valami veszélyben vagyok. Aha. Gólem. Oh shit. Sokat fog sebezni. Ide értek a rozsda ördögék. Ezek viszont súlyosak. Ezeket leszarom. Ez a fegyver. Fókuszál, zavarosított lézerpuska. Azt elviszem. És amúgy azt hiszem meg vagyunk. Szóval nem tudom honnan, de tudtak mindenről. Kb. Már ezért nem volt értelme szólni. Legfeljebb azért lett volna értelme szólni, hogy ne az intézet oldalán menjek harcolni, hanem ugye a másik oldalán. Vagy az a céltestvériség, vagy a izé. Bár talán ez a legjobb. Szinteket biztonságba elvittük. Vagy esetleg a vasút. Szabadon engedni bár. Ez egy jó magyarázat volt arra, hogy az ne legyen. Hogy ne legyen arra egy jó magyarázat volt az, hogy olyan alakulhatnak, mint Gabriel.
Ezek állandóan lesz volna. Hogyha valamit hallottam volna. Itt mi van? Nézem, mi van a csónakházban, hogy ott is boldogtalanak az emberek. Traveling with you is proving to be quite uplifting. No trace of her good neighbor. It's unclear at this time whether she actually pulled off the job she was rumored to have been plotting, or if some have suggested she crossed the wrong people and won't be seen anywhere again, ever. Would you like me? Oh, shut up. Na nézzük. Nem tudom fejleszteni ezt a szart. Nem tudom! Minket lehet ezen fejleszteni amúgy. Holy shit. A sebzésnevelés nem rossz. Mert végre perkek növelik tovább a sebzés szint. Aha. Hát használnék egy hosszú csövet csak azért. Ezt majd elintézem, hogyha... Egyébként tudok valamit rajta csinálni? Igen. Ezt elintézem akkor, hogyha megvan már dance. Csak hogy jöjjön ez erősödjön a kapcsolat köztünk. Tudjam azzal is erősíteni a kapcsolatot köztünk, meg majd páncélfelvétel, páncél módosítás meg ilyen hasonlókkal is. Jó szar egyébként, hogy... Nem tudom a vasúti páncélt fejleszteni. Azt mondjuk majd megnézném azért. A vasúti főhadiszálláson is. Bár lenne még több, akit ki lehetne nyírni, csak 65 TP ráadásul. Akartam.
Kajálni. Is meg körbe kéne nézni. Nem tudom, mit hagytam ki, de valamiért küldiben ott van, hogy nézek körbe. Igen, fogam sincs, hogy mi több boldogtalan, nem néztem meg. Ahogy nézzük ezeknél. Mondja, puff-puffot hallok. Au. Izzított energiákra. Feles lőszer az még mindig nem kell. Na, nézzük náluk mi van akkor. Itt 3-4-5 torony van, ami egyértelműen nem elég. Pár kisebbet. Csobbat. We need them. Definitely. Elkestem az imonjával.
Visszaszpóroltak. Már egyszer kiszedtem. Szintlépés végre! Oh! Yes! Jézus, pörgessük még egy olyat, ami már 500 milliószor meg lehet. Oké, endurance. Vagy kész idegileg egyáltalán. Egy állandóan ilyen fasságokat kell nyitni. A fény visszatölti az életerőt. Vagy a rad ellenálló, vagy a kannibál. Egy kannibál. Going down. Attention. This is now a combat. Elszalomítok más rosszal. Nem dance-re. Akkor annyira nem érdekel. I'm not surprised Maxon sent you. He never liked to do the dirty work himself. I don't understand what's going on, Dance. Believe me, this is more of a shock to me than it is to you. I didn't know. Until Quinlan got that list decoded, I thought synths were the enemy. I never expected to hear that I was one of them. If it wasn't for Halen, we wouldn't even be having this conversation. So, what are your orders? Does Maxon even want me alive? No. But I'm hoping there's a way out. Don't be ridiculous. Look, I'm not blind to the fact that we're good friends, and this must be very difficult for you. I wish Maxon had sent someone else, but that doesn't change a thing. I'm a synth, which means I need to be destroyed. If you disobey your orders, you're not only betraying Maxon, you're betraying the Brotherhood of Steel and everything it stands for. Synths can't be trusted. Machines were never meant to make their own decisions. They need to be controlled. Technology that's run amok is what brought the entire world to its knees, and humanity to the brink of extinction. I need to be the example, not the exception. If you really feel that way, why did you run in the first place? The moment I learned the truth, I knew my life was in danger. I'm a soldier, so self-preservation kicked in. I needed to regroup and assess the situation. Once I got here, and I had some time to think, I realized I'd just made everything worse. I should have stayed on the Prydwen and accepted the inevitable. Like I said, I need to be the example, not the exception. I can't tell if that's the human or the machine talking. The fact that you're confused only strengthens my decision.
I'm ready to accept the consequences of my true identity. Maxon's ordered you to execute me, and I'll be damned if I'm going to stand in your way. No. I won't do it, Dance. I can't believe you'd risk your life just to keep me alive. Why would you do that for me? Ooh. Come on, Knight. Say what you have to say. Nem tudom, melyiket mondjam. I've already lost my family. I don't want to lose my friend. You're right. How could I have been so blind? I should consider how my death might affect the people that care about me. People like you and Halen. Perhaps now that you've opened my eyes, I can consider my next move. Whatever you decide to do, I've got your back. Thank you, my friend. But I have my own path to follow. The only clear choice is for me to leave the Commonwealth. The sooner I make for the border, the sooner I put this behind me. Take my holotags. Use them to prove that your mission was a success, or Maxim will just send someone else to hunt me down. Now, come on. Let's get the hell out of here. Szimatta, az nagyon jó. Meglep, hogy nem találkoztam Maxonnál. Arra, mert úgy nem lett, hogy utánunk jön. Hát meg később. Hello. Going up. Ground floor. How dare you betray the Brotherhood? It's not his fault. It's mine. I'll deal with you in a moment. Knight, why has this thing not been destroyed? Speak, Knight. This needs to be resolved. Now. He's still alive. Because you're wrong about him. Him! Dance isn't a man. It's a machine. An automaton created by the Institute. It wasn't born from the womb of a loving mother. It was grown within the cold confines of a laboratory. Flesh is flesh. Machine is machine. The two were never meant to intertwine. By attempting to play God, the Institute has taken the sanctity of human life and corrupted it beyond measure. After all I've done for the Brotherhood, all the blood I've spilled in our name, how can you say that about You're the physical embodiment of what we hate most. Technology that's gone too far. Look around you, Dance. Look at the scorched earth and the bones that litter the wasteland. Millions, perhaps even billions, died because science outpaced man's restraint. They called it a new frontier and pushing the envelope, completely disregarding the repercussions. Can't you see the same thing is happening again? You're a single bomb in an arsenal of thousands, preparing to lay waste to what's left of mankind.
You're comparing dance to a nuclear bomb? This machine might not be a bomb, but its goal is exactly the same. Place it where you want the damage done, and when you least expect it, it delivers a lethal blow without warning and without mercy. A precision strike delivered right at the heart of the enemy. How can you trust the word of a machine that thinks it's alive? A machine that's had its mind erased, its thoughts programmed, its very soul manufactured. Those ethics that it's striving to champion aren't even its own. They were artificially inserted in an attempt to have it blend into society. It's true. I was built within the confines of a laboratory, and some of my memories aren't my own. But when I saw my brothers dying at my feet, I felt sorrow. When I defeated an enemy of the Brotherhood, I felt pride. And when I heard your speech about saving the Commonwealth, I felt hope. Don't you understand? I thought I was human, Arthur. From the moment I was taken in by the Brotherhood, I've done absolutely nothing to betray your trust, and I never will. It's too late for that now. The Institute has foolishly chosen to grant you life. You simply should not exist. I don't intend to debate this any longer. My orders stand. It's all right. We did our best. You convinced me that I was wrong to be ashamed of my true identity, and I thank you for it. Whatever you decide, know that I'm going to my grave with no anger and no regrets. Touching. Either you execute Dance, or I will, Knight. The choice is yours. After all the sacrifices I've made, and all the battles I've fought for the Brotherhood, you need to listen to me. You owe me that much. Very well. I'm listening. Whether he's human or not, Dan saved the lives of countless Brotherhood soldiers. Now it's time you saved his. You're a stubborn man. So, it appears we've arrived at an impasse. Allowing Dance to live undermines everything the Brotherhood stands for. Yet you insist that he remains alive. Which leaves me with only a single alternative. Dance, as far as I'm concerned, you're dead. You were pursued and slain by this Brotherhood Knight, and your remains were incinerated. From this day forward, you are forbidden to set foot on the Pridwin, or speak to anyone from the Brotherhood of Steel. Should you choose to ignore me, know you'll be fired upon immediately. Do we understand each other? I do. Thank you for believing in me, Arthur. Don't mistake my mercy for acceptance. The only reason you're still alive is because of him. I'm returning to the Pridwin Knight. Take some time. Say your goodbyes. And then I expect to see you there. We still have the Institute to deal with. Get wrecked, boss It took a bitch! lot of guts to stand up to Maxim like that. Hát egy idióta! Friends take care of each other, no matter what. That they do. Which is why I've decided to stay here. I didn't plan on spending the rest of my days at this old listening post, but it will have to do. Besides, you're still gonna need my help, and I'll be damned if I'm gonna let you wander the Commonwealth alone. Now, you better get back to the Pridwin. In the meantime, I'll start making this bunker more livable. If you ever need me, I'll be right here. I suppose this is... Ez közel volt. Két lövés volt, egy puska, jól hangzik. You're one hell of a soldier. Gyere vissza! Going down. Nem hiszem el.
Hát nem hagyhattam, hogy kinyírjon egy halálkarom minket, érted? Főleg engem. De ja. Fú, de random volt ez. You're making the Brotherhood proud. You're making the Brotherhood proud. You're one hell of a soldier. Nem beszéltük meg a dolgot, azt mondtam, hogy gyere velem. Hey there. You're making the Brotherhood proud. Aj, pöcsöm. Going up. Na, majd visszajövünk később. Csak el ne felejtsem, hogy itt van. Ground floor. Módra. Rá kéne nézni, hogy a vízellátás meg védelem nincs. Aha. Arra össze van már kötve, aha. Okay. Hát mentek itt rá, hogy azzal, hogy itt alszok. Ezt ott megtartom, igen. Csak meg kíváncsi vagyok rá. There we go.
Ez is egy állati erős automata fegyver. Leszedem erről a cuccokat. Automata, de nem lehet sokkal jobb. Én a 3-as szint. Dobtároztózás. Hangtompítom, és nem is tudom csinálni. Az összes bónuszom szorzom elmegy ezekre. Good to see you. Na, remélem most már jók lesztek. Annak kéne lenni. Az ágyamba. Oké, na most mik vannak? Atyával beszélj Maxon bölcsel. Oké, tehát be kell fejezni ezeket a küldéket. Értettem. Jó, hát előbb az árulást befejezni, mert ide bármikor tudunk jönni.
Wiseman is a great man and a great leader. What's more... Látod, ez összes elmegy. Ezt nem hiszem el. Vegyészállomás nincsen. Van, remélem aktiválódni fog a szorzó megint, mert most egy csomószor elnyomtam, ugye? Itt egy hűtőfolyadékra. A XP gyűjtési lehetőségeket és nem dobott be, ugye nyilván. Csomó XP gyűjtésnél nem nyomta be a bónuszt most. Ahhoz képest, hogy mennyi esélyem van rá. Fogalmam sincs mennyi van. 4-es intelligencia, akkor 8%. Azt hiszem, ha jól számolok. Hát ahhoz képest nem rossz, talán még. Talán még lehetne jobb. Hogy talán még csinálhatnék pár XP gyűjtést. Veletek mi van egyébként? Nincs van nálatok minden ember, akkor talán nem értem, hogy mit vagytok boldogtalanak. Good day to you. Action van. Tényleg még itt is lehet buli, odalent is lehetne buli. Valamik vannak itt lent. Hullaevés. Jesus. Oké, óvatosan azzal ne nyomjak space-t. Mérgező rohampuska. Pontosan. Fuck. Erre.
szarügy, elnyomta. Láttam, azt le kéne szedni. Jesus Christ, ezt ki akartam próbálni. Megadtad magad a sötét sóvárgásnak. Az meg mi a faszomat jelent? Az étel már nem elégít többé. Ezt úgy mondja, mintha soha többé, pedig egyértelműen ideiglenes cuccnak jelzi azt ott, azt hiszem. Hú, oké. Jó tudni. Ezt mindig is ki akartam próbálni, úristen. Azt a betegség. Viszont nem ad sugárzást. Te jössz? Te jössz. 1060 XP. És megint bónuszba. Kétszer egymás után megint. Ez a sovárgás cucc, ez szerintem el fog múlni idővel. Glad to see you return safely from the Institute, brother. Reporting for duty, sir. Nem tudom, mennyire jó ötlet. Ezt is elfogadni. Még nem. Majd ha lejöttem, nem megyek föl vele, mert aztán lezuhan az idiótája. Ott az esélye simán. Mi történt? Ott elbírásom. Oda vagyunk a főnökhöz bepiálva. Várja. Másfajta étel után sovárok, ez mi fasz jelent? Reporting is ordered. Before we megadatta. continue, I want to make one thing clear. This conversation
will be the last time we speak about Dance. As far as the Brotherhood of Steel is concerned, he's dead. Do you understand? Understood. Good. Of course. Dance's execution creates a missing link in our chain of command. That traitor held quite an important position with us. I'm certain that you'll make a fine replacement. His quarters and all his possessions are now yours, including his personal suit of power armor. Congratulations, Paladin. Where did Dance keep his power armor? I'm certain you can find it in Proctor Ingram's section of the ship. Wear it with pride. Just be aware that a Brotherhood Paladin is expected to be a symbol of integrity to our brothers and sisters. I trust you won't disappoint them, or disappoint me. In any event, we still have the Institute to contend with, and a lot of work to do before we can begin our final assault. While the finishing touches are being put onto Liberty Prime, Captain Kells has identified a potential threat to our operations. Report to him immediately for your next assignment. Ad Victoriam, Paladin. Az. Fuck. Nem kaptam szorzót! Attention! Halbert pilot to Station Epsilon. Halbert pilot report to Station Epsilon. That is all. Ajaj, ez a taktikus gondolkodás nagyon azt mutatja, hogy el kell intézni a vasútat. Your promotion was well deserved, Paladin. Átadnak róla. Azt hiszem ez az enyém. Mármint a Dance-é. Ne vigyem el neki, vagy valami. Welcome back. Kérlek, mondd, hogy van jelzőgranátod. Just know, what you did was right. Now, what can I do for you? Let me see what you have. Be my guest. Hát persze, hogy nincs. Ez úgy sincs. Már igazából csak mindent tudnék adni. Csomó drog van nálam. Kell valami, tesó? Így. Wow. Egy értelmes, legendás rakétavető. Fegyvereknél van a jelzőgranát, oké, viszek. Mindig rossz helyen kerestem. Ezek szerint. Finland. I do hope you're keeping a watchful eye on the scribe.
I found some technical documents for you. These look rather promising. Here are the caps that I remember. Check every... Uh-huh. Hát beszélek Kelszel. I have a situation I need to report. Proceed. There are rumors. Miért erre? Some kind of safe haven for rogue synths up north. It's not enough that we have to root them out here. Now we need to worry about them surfacing elsewhere? We need confirmation, not rumors or hearsay. Can I trust that you'll follow up on this and report your findings directly to me? I'll try and get around to it. See that you do. Bring me something actionable, and I assure you the Brotherhood will deal with it. Excuse me, Captain Kells? Ah, Paladin. Good. Now that the unfortunate matter regarding Dance has been settled, we can return to our primary mission. Másfajta étel után sóvárok szabad. Ezt miért írtad most ki? Azt hiszem készen áll. I'm ready, Captain. Good, because this mission demands your full attention. Now, before we launch our attack on the Institute, we need to address another threat. The Railroad. They're a small but capable group that uses subterfuge and guerrilla tactics to harass their enemies. Our tactical analysis says they could possibly hamper or harm our operations, which is a risk I'm not willing to take. If we strike them now, we should be able to maximize the amount of damage we do to their organization. Why is the Railroad such a threat? Even with their relatively small numbers, the Railroad is a constant threat to our operations. They've already proven to be resilient against superior forces, with a knack for disappearing when cornered. Worse still, they possess the capability to help synths flee the Institute. If we intend to end the synth menace, we need to plug the leaks. Destroying the Railroad hinges on completely eliminating their leadership. Otherwise, they'll simply regroup somewhere else. To that end, here's a list of the 5 targets we believe would cause a catastrophic failure in their chain of command. Consider it done. Thank you, Paladin. Now, before you depart, Proctor Ingram has additional orders for you to complete. Our sources tell us that the Railroad has some sort of experimental or prototype robot in their headquarters. They're calling it the Predictive Analytic Machine, or PAM for short. Cute, huh? They use the robot for complex strategic calculations that are much more efficient than anything we can generate here. If you could use this holotape to decrypt the security on Pam's terminal, it will force the unit to return to the Pridwin. I'm certain we could put Pam's computing power to good use. Otherwise, destroy it. We wouldn't want it to fall into the Institute's hands. Collecting technology for you is becoming a habit, Proctor. A habit you appreciate, I hope. I'm certain the Paladin appreciates that the acquisition of technology is one of our most sacred tenets. When you're ready, proceed to the Old North Church and link up with our assault team. They'll provide demolition support and all the firepower you'll need to take the railroad down. Ad Victoriam, Paladin. If you're no good at hacking Pam's systems, you should take someone with you who can. Shit. Szóval kikapcsol egy csomó küldit. Engine turbines at 87% efficiency. Ezt nem akartam még. Oké, akkor ezt a küldét nem indítjuk el. Ezt a küldét nem indítjuk el. Ezzel törlődik az is, hogy kannibalizmust csináltam. És nem tudom még mi. Pár építgetés a komótnál. Meg pár XP gyűjtés ölésekből.
fegyver tuningolva, mennyire tudtam. Ez volt az, oké. Akkor viszont csak a vakárulás lesz az, amit elintézünk. Aztán pedig nem indítjuk el a kelszes cuccot. Akkor lehet, hogy a következő végigjátszás rész már izé lesz. Akkor a főszál befejezése. Csak jó kérdés, mikor lesz az? Jut eszembe. Vannak akkor páran, nem? Hol vannak? Se volt rossz. Ugyanaz a loot. Ezt a pár robotot ide bent, ezt meg kiszedem. Annyira nem érdekel, hogy mi van velük.
Veled mi történt? Lezuhant föntre. Ez csóró. Reporting is ordered, Elder. Before we continue, I want to make one thing clear. This conversation, as far as the brother. Okay, tudjuk. Understood. Good. Of course. Dance has executed that traitor. Held his quarters and all his... Congratulations. I'm honored, Elder. You've earned it by your own actions. Just be aware that a Brotherhood... I trust you won't disappoint. In any event, we still have... While the finishing touches are being put onto Liberty, report to him immediately. Ad Victoria. Vagy fölmegyek Quillennek leadni a dokumentumokat. Hát ha már itt vagyok. Ja, meg jelzőgránát. Tényleg a jelzőgránát is kell. Meg azt sem csináltam meg. I'll send for you if I need you. Attention! Ferrum Squad, report to debriefing. Ferrum Squad to the debriefing. Ah, Paladin. How is the research patrol? I found some technical documents. These look rather... Here are the caps that I promised. Remember, check every building. Ez ott a Dance. Charging into a situation guns blazing is a good way to... Excuse me, Proctor Tegan. Welcome back. Heard about that. Set me up. Got some choice weapon. Na. Mert csak 7 van nálad, szerintem 8 volt. Lopkod! Eladom. Ja, miért ne? 5 fúziós magom, az bőven elég, ezeket szerintem eladom. Nem tudom mondjuk, hogy fúziós magokat mennyire kéne eladogatnom. Oh man, I'm late. Nem akarok munkát elfogadni tőle, mert az azt hiszem nem jó. Szóval ez nem. Az írnokos cuccot lehet felszedném. Meg ezt is meg kéne csinálni. Oké. Ezt a kettőt. Bár csinálok egy írnok feladatot.
Vagy még korai? Nem tudom, ha itt vagyok, nem akarok kitérőket tenni, csak egy dolog miatt. Hagyom a francba azt a lent. Oké. Amit biztosan megcsinálhatok, bármilyen borzalmas következmény nélkül, az az intézeti feladat teljesítése. IT-romoknál van valami. Van egy elvileg astoundingly awesome tales. Nem az. The Institute. Nem. Jó. Nem. Az csak egy izé. Az az intézeten belül van, nem a rankban. Okés. Azt pedig tudom, hogy felszettem, ami volt intézetben újság. Magazin. Mert kell itt találkoznom? Mekkora izé. Szórás. Please. Ez az. És szarozta is. Ami a legjobb dolog. Nem tudom, hogy megyek oda föl, de jó lenne fölmenni. Please stand still. No life signs detected. That's it. Steampunk vagy valami.
Teljesen fel kellett menni. Ennyi. Jött friss levegőt szívni az atya, aztán egyből rátaláltak a szupermutánsok, és hát ja. Szerencsére voltak itt ilyen szinttestőrök. Nothing to report, sir. Ez kb. Annyit jelent, hogy no comment arra, hogy ott mit vetrengsz. Úgy hangzik. Nem tudom, hogy megyek oda. Meg kéne mennem. Son. You know, in all my years, I've never set foot outside the Institute. Not once. Since the day they brought me here. I've never had a reason. But now, this just confirms the truth I've always known. The Commonwealth is dead. There's no future here. The only hope for humanity lies below. It's not so bad, really. People manage. Perhaps. But at a cost too great to be worth it. Standing here, I'm reminded of how fortunate I am that I was spared a life in this wasteland. Na, az mondjuk igaz, azért pusztaságban élni, az veszélyes. In truth, the Institute rescued me. Both of us, really. Kellogg called me the backup. Did he? Well, he was correct. I was the perfect candidate. An infant with uncorrupted DNA. But if something were to go wrong, if I died, well, the Institute realized a contingency plan was prudent. Another source of pre-war DNA, preferably related to their primary subject. It only made sense that my parents should fill that role. So you were kept alive and safe within the vault. I'll admit, when I had you released from Vault 111, I had no expectations that you'd survive out here in all this. To not only do so, but manage to find me. To infiltrate the Institute itself. Extraordinary. So it was you. You let me out. Yes. It was my decision. Certainly it was no longer necessary to keep you suspended. Well, I suppose I wanted to see what would happen. An experiment of sorts. I had no idea what kind of man you were, you see. Would the Commonwealth corrupt you? As it has everything else? Would you even survive? Perhaps most curious to me, would you, after all this time, attempt to find me? And now I know the answer.
Csak egy kísérlet. Are you following? Ja, persze, csak elpattant egy idegszállam, várjál. That's all this is to you? All I am to you? Just another experiment? No, that's not all. But still, I'm glad it turned out the way it did. There are greater things to come after your success at Bunker Hill. The synths have been safely returned and will be repurposed. Thank you for your work. I hope you weren't at too much risk. There's always a risk. It was worth it. I'm glad you see it that way. The railroad remains an annoyance. Kérdőjel meg hol marad. But they'll be dealt with as necessary. And you, well, you've passed the test, as they say. You have done well. Please, take this as a token of my appreciation. Our appreciation, really. It's time for you to become more involved in the future of the Institute. I'd like you to join me inside. The Directorate is meeting, and you should be there. I'll be waiting. I've seen enough. It's time to go back in. Ez is azt hiszem ugyanaz, olyasmi küldi lesz, mint ami van a izénél. A Bridvenen, a Kelsnél, úgyhogy... Ja. Még talán az ülésezésben annyi különbség talán, hogy jó, talán mégse annyira, mint a Kelsnél. Talán mégse annyira, mint Kelsnél. A küldetés befejezése előtt azért fölnyomhattam volna az intelligenciámat. Hogy inkább a garantált TP-re menjünk, nem pedig erre a többszörözetre. Seems to be growing well. Tényleg ezt a kabátot meg akartam nézni. Háj, mindegy, itt hagyom addig, amíg úgy sincs akom oda menni a vasúthoz, addig itt hagyom. We've got to do something to stop these raider attacks. Let's trade some things. Van valami? Used to be a real beautiful Hey. city. Come on, boy. It's time to go.
My, we're... Gonna plan an ambush. Tartja ma megint. Jó, mentettem. Megnézem, hogy akkor mit akarnak az intézeték. Szerintem előbb azt, aztán esetleg a vasúti küldit. Let's get this directorate meeting over with before we speak further. Well, it's important. Sean. Let's get this directorate meeting over with. Ja, hogy még mindig nincs. It's important. All maintenance requests should be directed to the Facilities Division. Call this a clean floor. Are your visual receptors malfunctioning? Can you not see the grime and dust? Don't make excuses. You're clearly defective, and I intend to report this. Perhaps after you've been disassembled, we can use your components to make something that's actually useful. Good, we're all here. I think it's time we begin. Sir, excuse me, but what exactly is he doing here? I will address that issue. But there are other subjects that require our attention first. The level of unrest in the Commonwealth continues to rise, as we're all aware. Your report. All Institute facilities remain completely secure with the exception of one notable breach. Otherwise, internally, things are as tight as they've ever been. Dr. Ao has been keeping an eye on things topside. Yes, Watchers show no additional threats beyond those previously identified. We're still monitoring the increased activity around Fort Independence, but there are no immediate signs we should be concerned. Boston International Airport remains occupied, with Brotherhood presence noted at several other points throughout the Commonwealth. Fort Independence, suggests this railroad continues to operate and is becoming more ambitious. SRP agents are monitoring all known situations, sir. Very good, thank you. It's clear that our safety needs to be the primary concern going forward. To that end, where are we on Phase 3? Excuse me, but sir, are you sure this is, well, the proper time to be discussing that? Considering, I mean, given all parties present? Ah, yes, that's true. Have you heard anything about Phase 3? I don't think so. It's all right. No. I wouldn't expect you to have. The project has been classified from the beginning. Power is, as I'm sure you've seen above ground, a very valuable commodity. I'm not talking about some abstract concept of control. I mean real, tangible power. The kind that keeps the lights on. With every advance the Institute makes, our need for raw power increases. Many compromises and sacrifices have been made over the years to allow progress to continue. What kind of compromises? We have at times had to rely on drawing power from above-ground installations. It risks personnel and equipment, but no longer.
Phase 3 is simply the activation of a nuclear reactor that can provide enough power to the Institute now and forever. It will ensure not just our survival, but our prosperity. Sounds like an important step. Well, that's an understatement. The reactor is close to ready, but recent tests have determined we have a few tasks ahead of us. Thus, we come to Phase 3, and to how you will help. Sir? Yes, Dr. Ayo. Previously, we would rely on Kellogg for above-ground operations, yes? Well, he is gone. While I'm not overly fond of putting my own father in harm's way, he has proven more than capable of handling himself. Yes, but... This is not a matter for debate. Now, there is one more subject that requires discussion. I don't know that this is the time. Dr. Holdren, it is time. Please, as I'm sure several of you are already aware, I have been under Dr. Volkert's care for some time. I'm sorry, this is difficult for me. Our best efforts have failed. Every experimental treatment we could devise has been unsuccessful. I'm sorry to say I am dying. No! Please, Can't be serious! Everyone, please, I am sorry. This is not how I wanted to tell you, but we're running out of time. You're dying? I'm afraid so. A very aggressive form of cancer. Believe me when I say we've done everything we can. We can talk more later. Right now, the future of the Institute is at stake. The Institute cannot survive without leadership. The Directorate must continue to govern with the best interest of all in mind. To that end, I am naming my father as my successor. Oh, boy. You can't be serious! Really? How can you possibly justify this? He isn't one of us. He isn't even a scientist. Ignoring your borderline, insubordinate tone, I will simply say this. The Institute has enough scientists. What it needs is a leader. I believe my father has already proven himself more than capable in that regard. This will conclude this meeting. Thank you. X688 sounded very impressed with your work at Libertalia. He doesn't give praise lightly. Az előbb itt Dr. Carlin's doing some amazing things with our genetically engineered Hepciáskodtál. És meg tök jól el vagy azzal, hogy I often wonder what the Institute's founders would think of our accomplishments. Jó, minden leszarom, na. I had no idea. I know this is... well, it's a lot to take in at once. I'm sorry, Father. I hope it wasn't too presumptuous of me to put you in charge without even asking first. I don't know if I'm right for this. Well, I clearly have faith in you. There's no question that some of the Directorate and the Institute at large will need reassurances about your appointment. That's why I'd like you to take charge of this latest operation. Dr. Fillmore can fill you in on the details. There are hard decisions ahead for all of us, but for you especially. I know that you'll do the right thing. Fel vagyok háborodva.
Én ezt nem akarom engedni. Fuck. Én nem akarom ezt engedni, hogy ezt most komolyan gondolt ez a szemétköcsög szemétszar. Nem. Nem. Ilyen nincs, bazd meg. Ez a bug a leggusztustalanabb dolog az életben. Na jó, Falloutban. Na. Én ezt utálom. If you encounter a hazardous chemical spill, please alert the facilities division This is a immediately. clean floor. Are your visual receptors malfunctioning? Can you not see the grime and dust? Good, we're all. I think it's time we begin. Sure. Excuse me, but what exactly is he doing here? I will address that issue. But there are other subjects that require our attention first. The level of unrest in the Commonwealth continues to rise, as we're all aware. Your report. All Institute facilities remain completely secure with the exception of one notable breach. Otherwise, internally things are as tight as they've ever been. Dr. Ao has been keeping an eye on things topside. Yes, Watchers show no additional threats beyond those previously identified. I'm We're gonna still skip monitoring the increased banning. activity around Fort Independence, but there are no immediate signs we should be concerned. Boston International Airport remains occupied, with Brotherhood presence ezt komolyan végig kell így hallgatni, nem lehet skippelni. suggests that this railroad continues to operate and is becoming more ambitious. SRB agents are monitoring all known situations, sir. Very good, thank you. It's clear that our safety needs to be the primary concern going forward. To that end, where are we on Phase 3? Excuse me, but, sir, are you sure this is, well, the proper time to be discussing that? Considering, I mean, given all parties present? Ah, yes, that's true. Have you heard anything about Phase 3? Of course. Really? Well, there's no shame in being out of the loop, as it were. The project has been classified for quite a long time. Power is, as I'm sure you've seen above ground, a very valuable commodity. I'm not talking about some abstract concept of control. I mean real, tangible power. The kind that keeps the lights on. With every advance the Institute makes, our need for raw power increases. Many compromises and... In this world... Quite right. For Phase 3 is simply the activation of a nuclear reactor that can provide enough power to the... It will ensure not just ours. Right. Sounds like an important step. That's... The reactor is close to ready. And to how you... Sir. Yes, while I'm not overly fond of putting my own father in harm. Yes, but... This is not a matter. No. There is one more subject that requires... Sure. I don't know. Dr. Holdren, as I'm sure... I'm sorry. Our best. I'm... No! Please, Can't be serious. Everyone, I'm sorry. There must be something we can do to help. The only thing that matters now is continuing the Institute's work. We can talk more later. The Institute cannot survive without leadership. To that end, I am named... Oh, boy. You can't be serious! Right. Really? Ignoring your portal, the Institute has enough scientists. I believe my father... This will conclude this meeting. X688 sounded very impressed with your work at Libertalia. He doesn't give praise lightly. I had no idea. I know this is... Well, it's a lot to take in at once. I'm sorry. I can do the job. Of course you can.
There's no question that some of the Directorate and the Institute at large will need reassurances about your appointment. That's why I'd like you to take charge of this latest operation. Dr. Fillmore can fill you. Te szóval meg kell győzni többieket. For all of us. Ha persze, csak dobd el tényleg a lehetőségét a ötszörözésnek, tényleg komolyan tényleg. Kezd meg! Nem akarom őre játszani, de akkor is egy szemétség, hogy bágos. Busy day for you, isn't it? Well, it's about to get busier. You're going to lead this operation, I'm told. Nézzük. I need some details here. I have no idea what I'm getting into. Of course, that's why we're talking. Otherwise, you'd be up top already. Recent events have upset our timetable. Getting the reactor online has become our #1 priority. It needs to be running, well, yesterday. We're going to have to cut some corners. I'm not thrilled, but it means we'll need to rely on some pre-war tech. You're going to the mass fusion building to acquire a beryllium agitator for us. Oh man, I have one of those, but it's in my other pants. You wouldn't recognize one if it fell on your head. That's why I'm going to retrieve it. You're going? That complicates things. Not really, no. I admit I'm not fond of going up top, but I promise to stay out of your way. This device we're after? It's very sensitive equipment, and it's pretty damn old. It's not that I don't trust you. It's just that I trust myself more. So, are you going to put up a stink, or can we get moving? Fair enough. Sounds good. I'd appreciate the company. Not as much as I'd appreciate coming back in one piece. I don't like going above ground unless there's no other option. But here we are, with our options dwindling quickly. Not to put more pressure on you, but we have to move quickly on this. Word is that the Brotherhood is nosing around the area. We don't want them getting the agitator before we do. Head on up to the relay, and I'll meet you there. Tényleg amúgy nem is... Testőriség nem is beszélt meg erről a beryllium agitátorról. Gondolom addig nem akarnak, amíg a vasút itt van. Aztán amúgy ők is jönnének ugyanazzal. Oké, ezt az egész dolgot el kell kerülni, mert szintén ez... fakciók közti interakciót. Lőnék ki, ugye? Tehát ez jelenti azt, hogy ellenség lenne valaki megint. Úgyhogy... ezt a titkos kémet még megcsinálom. We must speak quickly. We cannot risk being discovered. I have made arrangements. I can get the 13 we discussed into position. But, tell me, do you think Mr. Benet's plan will work? A better plan is to use this opportunity to rescue everyone. But Synths will have to fight for it. And I thought Mr. Benet's plan was too ambitious. Of course I'd fight for my freedom. And I know of a few others that might as well. But enough to face all the guards? Perhaps... if we stand up openly to the scientists, more of my people would join us. Yes. Even if most don't join the fight, certainly there are many others who have been waiting their whole lives for this. But we should be prepared for some of the synths to fight against us. Cool. All people want to be free. They just need the opportunity to take it. If the railroad inspires everyone like you do, the SRB is wise to fear you. You will give my people an opportunity, and they will flock to us. I admire Mr. Beignet a great deal. We can't tell him about this plan. It's his people we'll be fighting. I will talk to my friends. Meet me here tomorrow. If I don't make our appointment,
Assume the worst. Adom a jelszót Liamnek, ez lehet nekem jobban kedvezne. You get me what we talked about, and I'm in business. Liam, I got your username and password. You railroad guys really deliver, you know? Hooking that ancient tech up to the modern terminals is going to be seriously time-consuming, even with that password. So hand it over and I'll get started. This is a delicate operation. Are you okay if we have to use violence? Good question. If we find ourselves in that position, we pull the plug and wait for another opportunity. We can't risk anyone's life over this. Here you go. Great. Listen, I need a favor. Z-114 is working the atrium again. Can you give him an update? It's safer if you do it. Az megtörtént. Menteni kéne majd rá. És azt hiszem meg vagyunk nagyjából. Ja, nagyjából meg vagyunk. Igazából. Elszomorító mindig, hogy nem szorozta meg 5-tel. Küldetés, nem hiszem, hogy mindig kell lennie valami bugnak. Egyszer az értesítések tűnnek el túl hamar, aztán meg ez van most, aztán meg a rohadt balisztikus szálat nem bírom beszedni a vasúttal, hogy tudjam a teljes ruhákat fejleszgetni. Tiszta szopás. Fú, ha Prey-re jut a sor, remélem az nem lesz olyan bágos. You've got to help. They've kidnapped my friend. It's okay. You just need to tell me what happened. They said they'd be back for the ransom in a few days. If I don't pay up. Uh-huh. Aha. Don't worry. Segítség, el kell az XP. Thank you. I didn't know what I was gonna do. Just bring him back safe, okay? A sárga központ az jó közel van egyébként. Azt még megcsinálom. Oké, legalább Valentine észrevett azt, hogy elfogadtam a questet, az jó. Igazából jó lett volna, hogyha Dance is észreveszi.
Anyád. Mi, hogy van ellenállásom? Ennyi már, az lejár a fél perc. Hey there. Please, you've got to help me. Don't worry. I'm here to rescue you. Oh my God, thank you. Let's go. That's it. Okay. Ott mi van? Lőnek rá. Mondd meg neki. Ezt a gangster dumát. Hey there. I don't know how to thank you for that rescue you pulled off. You're welcome. It's good to know we can count on the Minutemen when we need them. Ja, én is örülök, hogy tudtam a polgárőrség nevében valamit művelni. Persze mindig örülnék, hogyha többszörözné. Mentés. Na van, erre a részre meg vagyunk, úgyis túléptük a 4 órát.
Jó ideje már. Majd foglalkozok a mellékes dolgokkal még streamen kívül. Úgy nagyjából lesz rá időm. De egyelőre ennyi. Hát volt egy kemény szintlépésünk, ami nem hozott semmi jót. Lehetek kannibál, ha akarok. Ennyi. Istenem. Jaj. Nem tudom ezt a szopást. Köszöntöm szépen a figyelmet. Lehet majd megpróbálok beütemezni olyasmit, hogy minden nap legalább egy szintlépés. Majd meglátom, hogy mennyi idő lesz rá. Köszöntöm szépen a figyelmet, ez lett volna akkor a 16. adás, és ez biztosan az, mert az előzőeknél volt probléma a számozással. És majd meglátom, hogy mikor jön a kövi rész. Szerintem már nem a hétvégén. Legkorábban talán a jövő héten. Úgyhogy legyetek jók. Én szépen végig gondolom a dolgokat, talán lesz másból adás, de hát ezek a talánok, ezek sosem biztosak. És általában nem is következik be, úgyhogy inkább hagyjuk is. Szóval... majd lesz valami. Maradjunk ennyiben. GG Easy montázsomat mondjuk jól lenne megcsinálni. Szépen. Jó. Nagyon más mondani valam nincs, úgyhogy általán megyek, úgyhogy legyetek jók, további kellemes estét, visszanézőknek minden mást is. Iratkozzatok fel YouTube-ra, kövessetek be Twitch-en, további végigjátszásokért átlagnál nehezebb szinten, vagy legnehezebb szinten, vagy valami különleges módon, meg egyéb random tartalmakért is. Meg egyéb kihívásokért is. Egyéb ilyen hardcore gaming kihívásokért is akár. Sziasztok!